mert még jobban izgulok, mint hogyha a légyoltot mennénk forgatni, ez a mesterkúzus. Visegrádon fogok találkozni egy nagyon aranyos fiúval, aki érdeklődik a pisztrángászat iránt. Talán még jobb is, hogy most hirtelen ilyen hideg lett az idő, mert a pisztrángok azt nagyon szeretik. Megpróbáljuk léggel, villantóval megfogni a halakat. Merre menjünk? Szerintem menjünk egyenesen Szentendrének, utána tovább megyünk, akkor meg is találjuk Visegrádot, nem? Ott a Duna mellett megyünk majd végig. Jó. Találkoztam egyszer a kis srác, nagyon aranyos srác, nagyon érdekli a horgászat. Kimondottan tetszik neki a pisztráng, olyan, mint hal. Szeretné pisztrángozni. Horgászik amúgy? Horgászik, most kezdett el horgászni, ennyit tudok róla. És hát ez a tó, ami ott van Visegrádnál, várhatóan egy olyan könnyebb műfaj lesz, ahol meg tudjuk ismerni a pisztrángot, meg látjuk is a kapást, nagyon remélem. Tudod, mi jutott eszembe? Egy találós kérdés. Na. Mi a különbség a kamera és a pisztránk között? Ez a pisztránk szereti a vizet. Csá! Mi újság van? Semmi. Na, megérkeztünk. Pecázunk egy nagyot? Igen. Na, mire vártál? Hogy pecázunk? Mit szeretnél? Pisztrángot fogni. Oké, pisztrángot fogni. Van valami elképzelésed, hogy milyen cucca vagy, hogy? Nincs. Na, figyelj, én már az elején odaadom neked, hoztam neked egy ilyen kis ajándékot. Nem nagy ajándék, de egy jó kis hátizsák, hogyha mentek anyával kirándulni, vagy bárhol, vagy horgászni, akkor ebbe el fog sok cucc férni. Hagyj adjak neked ebből egy ilyen sapkát, jó? Hogy tetszik? Belenősz, megnézzük? Megnézhetjük. Szűkre vesszük, megnézzük ezt a tökfödőt, jó? Hát egy kicsit még nagy, de azért valamit variálunk rajta, jó? Próbáld fel. Egészségre visel PVTV-s sapkát. Nagyszerű. Ebben van egy pár legyes doboz, meg ilyen csalik, meg ilyesmi, meg ennek a legyek? Tessék? Ennek a legyek? Hát itt vannak a legyek egyébként, de majd nézzük meg a parton, de ha ennyire kíváncsi vagy, azért mutatok neked egy párat, jó? Na, például, tessék, ez egy jó nagy doboz. Nyisd ki. Hogyan kell? Na, így kell, figyelj. Fogad egyszer, és már ki is nyitottad. Ebben ilyen nymfák vannak, ilyen víz alatt élő rovarok, de majd beszélünk erről, hogy többfajta légy van, tudod? Nem csak olyan légy van, ami legyet utánoz, hanem van teljesen más, és azt is légynek hívjuk, de mégsem légy. Ez a lényege a dolgoknak, hogy nagyon sokfajta légyen meg lehet fogni a halakat, és nem csak a pisztránkokat, de most itt a pisztránk. Hát ez egy tipikus tavilégy, szerintem lehet, hogy ezt elsőnek kipróbáljuk. Szuper. Úgy, né. És erre nem kell ilyen csali étel. Mire? Erre a légyre. Hát ez maga a csali. Ez fogja bekapni a pisztránkhoz, hozod a botot? Igen. Vagy tudod mit, inkább vegyük ki a botot ebből, és akkor már nem kell ezt cipelni, jó? Na és már mehetünk is. Gyerünk! Na, hello! Sziasztok! Pecások! Elrabolom a fiadat, horgászunk egy kicsit a nagyobbikat, de hát hogyha kicsit érdekli, akkor ő is oda jöhet, hogyha gondoljátok. Hát ahol majd ő eldönti szerintem. Jó. Na és mi lesz a program? Menjünk a tavakhoz, fogunk egy pár pisztrángot. Hú, Botont, fogj légy szíves egy párat, jó? Mert úgy kedvem lenne egy kicsit pisztrángot vacsorázni ma. Fogsz? Rendben, akkor mehet. Akkor igen.
akkor legyen kapás, jó kapásatok legyen. Ilyen sosem mondjál, ennek kalappal, vagy szakítson, vagy görbüljön a bolt, vagy ilyeneket. Görbüljön a bolt. Fogom. És fogom. Megnézzük, jó? Oké. De mi akkor megyünk tovább. Jó. Akkor görbüljön a bolt. Gyerünk is, akkor megnézzük ezeket a tavakat itt, jó? Azt javasolták, hogy a túlra Seves Én azt mondom, hogy nem a módszert kell, és nem az apró kis trükköket, és nem a technikát kell elsősorban átadni, hogyha valaki érdeklődik a műlegyezés iránt, főleg, hogyha egy gyermek, hanem azt a szépséget, ami körülvesz a műlegyezéskor. Azt a környezetet, azokat a halakat, illetve azokat a felemelő pillanatokat, amit a műlegyezés én szerintem sokkal jobban megad, mint másfajta horgászat. Szerinted ebben a vízben mit tehet a pisztrány? Hogy tudjuk meg azt, hogy mit teszik a pisztrány? Vízi rovarokat. Aj, nagyszerű, vízi rovarokat teszik a pisztrány. Keressünk vízi rovarokat, tudod, hogy kell ezt keresni? Megmutatom, mi a legegyszerűbb módja. Gyere, ugolj ide mellém. És gyorsan felemelünk egy követ. Hopsz! Azt nézd. Ez egy tegzes lárva, látod? Látod? Itt is van, itt is mászik valami, látod? Teli, nyüzsög az élettől. Azon van valami? Nem. Akkor vegyünk egy másikat, nézzük meg ezt is. Nézzük meg ezt a nagyot. Azt a nagyot? Az alatt is van ám rendesen dolog. Lehet ez vagy egy kilós. Na ez micsoda, ilyet már mondtam az előbb. Tegzes. Így van, tegzes lárvának Csak a ez háza. már kikelt. Igen, ez már kirepült belőle, de a házát megüthatta a kövön, látod? De szedjük le. Ó, ott van benne a kukasz, láttad? Nagyon sokszor horgáztam gyerekekkel együtt, a saját fiaimmal is, lányommal is, és nekem ez egy teljesen természetes, amikor elmegyünk horgászni és műlegyezünk, vagy pisztrángra horgászunk, de az emberek nagy többségének, így a gyerekek nagy többségének fogalma sincs róla, hogy hol él a pisztráng, milyen helyen él a pisztráng, egyáltalán milyen hal a pisztráng és mi az a műlegyezés. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy milyen kérdéseket fog majd feltenni Botond, illetve Máté, ő a kisebbik, ő az öccse Botondnak, mert a gyerekek nagyon őszintén és nagyon meglepően tudnak kérdezni, úgyhogy az ember alig tud rájuk válaszolni. De azt nézzük, itt vannak, ezekre a halakra fogunk horgászni. Jó, de abban is vannak. Na most melyikben akarsz horgászni? El kell dönteni. Na látod. Figyelj, én azt mondom, hogy ez a légy, amit te kiválasztottál, ez a légy, ez süllyedő légy, ez a víz alatt van. De most én úgy látom, hogy ezek a pisztrángok, mintha a víz tetejéről is ennének. Te is úgy láttad, hogy szedegetik. Mit nézel? Galapomot néztem, mi? A legyeket rajta, megmutatom azokat is. Na, az a lényeg, hogy szereljünk össze és dobjunk be neki egy legyet, azt fogjunk egy pisztrángot, jó? Na ezt a legyet, ezt nem én csináltam, egyébként én szoktam a műlegyeket megkötni. Ezt a legyet én, kérlek szépen, Boszniában kaptam egy barátomtól. És ott akkora nagy rovarok, ez egy májusi légy, ez egy májusi rovar, ilyen nagyok repülnek a levegőbe, olyan, mint a mesébe, kérlek szépen, rárepül a vízre, a rovar, és akkor jön a nagy pisztráng, és akkor bekapja. Na, ez a légy ugyanúgy néz ki, mint ami ott repülnek, Boszniában repülnek ki ezek a májusi legyek. Itt szerintem nincsenek ilyen májusi legyek, de a pisztrángokat nem fogja zavarni. Vizsgálom meg jól. Jó, hogy milyen ez a légy. Van egy olyan tollazata, Igen. ami valami műanyag vagy igazi kicsi madártólból készült. Na, eláruljam neked, hogy van ez? Igen, Figyelj. kérlek szépen. Ez úgy van, hogy ez egy sima szánytolla a vadkacsának, csak meg van sárgára festve. Ez a két szárnya a légynek. Látod, ez meg ez a két nagy szárnya. Ha megfordítjuk, akkor ott van egy kakasnyaktól, ez a kakasnak a tolla, ez azért mondja, hogy fenntartsa a vizen, ez pedig a teste, ez pedig tudom, miből van? Cérnából. Én általában száraz légyel szeretek kezdeni, ennek az a lényege, hogy a légy a víz tetején van, ami rovart utánoz, a műlégy, és akkor jön vagy nem jön a pisztráng, vagy a domolykó, vagy bármi más hal, ami lehet látni, hogy kerülgeti, megy a légy alá, és egyszer csak leszedi a legyet. Na hát az egy felemelő pillanat. Szólj, hogy hol tegyem, ott jó lesz, ott vannak a halak? Ott, igen. Fogd meg a botot. Hoppá, le is kapta a legyet! Gyerünk, húzzad! Gyerünk, fogd meg a botot! Úgy, na, megmutatom, hogy kell. Ezt fogd oda. Tartod a botot rendesen? Oké. Jó, figyelj. És figyelj rám egy pici. És ezt a zsinórral így húzd magadhoz a halat. Ne olyan gyorsan, húzz szépen, húzzad. Ez az. Húzzad még közelebb. Hopp, megugrott, tartsad azt a pisztrángot nekem. Ez az.
Ez az, húzzuk még, majd tartsd magasabbra a botot, úgy. És akkor ne emeljük ki, nem jó? Magasra a botot, de ne húzd ki a piszrángot. Ez az, mindig a vízben legyen. Úgy, na most a jó, tartsd meg egy picit. Ez az. Na, itt van első piszrángod. Ez gyors pisztráng, vagy valami... Ez szivárványos piszráng. Szivárvány. Gyere, nézd meg, hogy kapta be a legyet. Nézd csak, hogy elkapta a legyet, látod? Igen. Tegyük le egy kicsit a botot, hogy... Gyönyörűséges. Gyönyörűséges, ugye? Ugye milyen szép? Hopp! Vigyázz, pupa! Ficánkol! Jó, vigyázok, bocs már. És ott szépen visszaengedjük. Én megtartalak, hogy ne ess a vízbe, jó? Mert akkor anyukád nem is tudom, mit csinál. Ez az. Ott volt, Visszaúszott. ott volt egy kicsi béka, ekkora. Ilyen pisztrángos kézzel, akkor hadd gratuláljak neked. Éj, hagyd legyen jó, pisztrángos az egész. Na, mit szólsz, még egy pisztráng? Még egy le. Na, Még oké. olyan 100-ot. Én szerintem, hogyha sikerülne azt megmutatni, azt láttatni a gyerekekkel, hogy mennyire élő és szerves része tudunk lenni egy pisztrángos tónak, egy olyan helynek, ahol pisztrángok élnek, és mennyire oda tudunk közéjük lopózni, és mennyire a részesévé tudunk lenni annak a napnak, amikor azok a pisztrángok ott esznek a víz alatt, vagy keresik a helyüket, és közben megfogunk egy párat, hogyha ezt az érzést sikerül átadni, én nagyon boldog lennék. Ott úszott egy De melyik? ekkora. Hát van ott egy csomó, most melyikre gondolsz? Ne hülyéskedjél már. úszott egy Hol, nagy. merre? Arra? Nem, erre. Arra dobjunk? Ott van, ott van, ott van. Én nem látom. Én Melyik az? látom, oda középére. 3/4-ére a tónak. Jó, Ott van, értettem, várjál, oda dob. De figyelj, átadom a botot, onnan tessék nekem tisztességesen kifárasztani, jó? Na, mehet le a légy? Igen, mehet. Mehet le, hova menjen? Hát, hogy a középére. Ó, figyelj, ott te vettél, jó nagy dobást csinálok, jó? Várj, úgy, ez az milyen rám megy. Ez az ott a légy. Figyelj, ilyenkor a tavon úgy csináljuk, hogy észrevegy, egy kicsit belemozgatunk, azaz, most várunk. Semmi. Várunk. Hopp, gyerünk! Akazd meg! Ez az. Húzzad! Nincsen rajta a hal? Nincs, akkor húzzad már! Húzom. Ne menjen messzire. A halat kell idehozni. Ez az. Szuper! Egyre jobban csinálod. Tedd ide azt a zsinort és húzzad úgy. Nagyon jó. Kicsit vezesd arra. Ez az. Hű, micsoda. Úgy. Nagyon jó, nagyon ügyes vagy. Úgy, gyere közelebb a vízhez, ez az. És most fordítsuk meg a halat. Legyezőbb ott a le. Éj, megugrott már megint. Egy kicsit engedjünk neki zsinort, mert nagyon rövidre vetted. Így. Ez az. Na és akkor most szépen, amikor kifáradt, akkor magunkhoz húzzuk. Még így, látod? Ez az. Így tartjuk. Ez az. Úgy. Na, most kezd kifáradni. Most fogjuk elkapni a graboncát. Megvan, pupa? Várjál, megvan. Hú, úgy benyelte ezt a legyet, hogy csak na. Tegyük le a botot. Na, fogd meg a halat, és mutassuk meg a többi gyereknek. Ne szólítsd meg szegényt. Úgy. És így kell egy halat megmutatni. Figyelj, így. Ez az. Elég különös története van ennek a pisztrángtelepnek. Mit lehet erről tudni itt a Visegrádi hegyekben? Hát ez a pisztrángtelep ez már nagyon régóta itt volt. Ezt még a 80-as években még üzemeltette is a parkerdőgazdaság, de aztán ez abba maradt, és 3 éve most kezdtük az egyik barátommal újból a pisztráng nevelést itt a völgyben. Itt igazából 3 tavunk van, és neveljük fel az ivadékokat. Akivel én csinálom a tavakat, a kerületi erdész itt, és az ő apukája tartott itt a 80-as években halat. Tehát nagyon sok segítséget kaptunk tőle abban, hogy is kezdjük el, hogy kell a pisztrángokat felnevelni, és hát évek alatt belerázottunk ebbe. És hogy kell a pisztrángokat felnevelni? Sok munkával, etetni őket,
friss vizet garantálni mindig. Nagyon sok munka van egy ilyen tónál. Nagyon sokan kérdezték, hogy miért nincs itt valami halsütőde, ahol frissen ki tudnánk sütni nekik a halat, és hát abban maradtunk, hogy próbálkozzunk meg vele. Itt szerencsére 300 méterre lejjebb meg is tudtuk nyitni ezt az éttermet, ennek a neve Ördögmalom étterem, és hát reggel halászunk, és egyből visszük oda a kedves vendégeknek a halat. Na mi a helyzet, Boti? Láttam egy nagy prisztrángot. Tessék? Láttam egy nagy prisztrángot. Mekkora nagyot? Ekkorát. Ó, ne idegesítsen, nincs is ebbe ekkora pisztránk. Biztos? Milyen volt? Fürge. Fürge? Gyors volt. Nagyon Mit gyorsan csinált? így. És- Spekanyaros perc alatt átúszt, szempillantás alatt átúszta az egész tavat. Hát ez egy versnyúszó pisztránk lehet el. És nem láttad, eszegetett valamit? Vagy... Eszegetett? De. Eszegetett. És a víz tetején, vagy a víz alatt eszegetett valamit? Víz alatt. Víz alatt. Akkor tudod, mit kell csinálni? Ezt a legyet le kell cserélni egy víz alatti légyre. Pont olyanra, ami a sapkádon van, ez egy víz alatti légy, és megpróbáljuk lébre csalni azt az óriási nagy versenyző pisztrángot, jó? De előbb azért még dobjunk ezzel egy párat, mint szólsz. Jó. Gyakoroljuk, jó? Nekem mindegy. Gyere, állj fel, és akkor dobjál, jó? Várj, mert amikor szólok, csak akkor, jó? Most! Szuper jó, nagyon jó. Hopp, gyerünk, akasztal, ráment a hal. Nem láttad? Na, akkor még egyszer megpróbáljuk, figyelj. Láttad? Oda ment, beesett a légy, egyből oda ment a hal. Hogy oda ment, akkor figyelj egy picit, amikor rámegy a hal, akkor ennyit kell csinálni csak, jó? Így felemeled a kezed, jó? Na gyerünk! Ne gyorsan, ne gyorsan! És most le, ez az, úgy. Hopp, gyerünk, fogd meg! Emeld meg! Az! Gyerünk! Fogd oda a kezedhez. Úgy, úgy, és most, ez az, jó. Tartsad! Párazd a pisztrángot! Már nincs rajta. Elment, nem jó akasztottál. Na megint egyet, gyerünk, próbáljunk. Úgy, és oda leteszed ott, ahol levett a hal, jó? Úgy, ez az. Most elengedem, és ne tedd le egyből a vízből, hanem még egy kettős súgtas, jó? Ez az. Most tedd le a vízre. Szuper jó! Ott a légy, nagyon figyeljél! Rámenj, gyerünk! De figyeljed a legyet, azért kell figyelni, ez műlegyezés. Itt látod a halat? Kis, ez az. Nagyon jó! Ez a legjobb dobás. Figyeld a legyet. Hát, nem. Ez az. Ez ott a pisztránk. Hopp, gyerünk, akaszd! Ez az! Megvan! Saját magad fogtad! Hú, de ügyes vagy! Gyere kicsit közelebb a vízhez. Tartsad csak! Hogy fáradjon, tartsad! Nyugi, tartsad a halat! Botomat el ne vigyel! Nem viszi el lefelé. Jó, erősen De tartsd! akkor viszi. Jó, ez az! Tartsad, fárasszuk ki ezt a pisztrángot! Szuper jó, nagyon jó! Hát ez valami gyönyörű ez a pisztráng. Azt a mindenit. Hát próbáld meg ide terelgetni, mert sose fogjuk kivenni ezt a halat. Milyen szép halacska. Szóval látod, hogy küzd? Az igen. Na érzed? Milyen jó? Azt a mindenit. Hát ez egy igazi száraz légyel fogad szilványos pisztráng. Na jó lenne. Úgy? Ez a... Segítsek majd kivenni? Igen. Jó, akkor oda kéne majd terelni. Jó? Maradj itt, és akkor a bottal meg oda tereled nekem a halat, jó? Ma úgyis pontosan rágom. Van még ebben erő. Állj, várjál. Hú, de szép pisztrángot fogtál. Na gyere. Ezt hazavihetjük? Hát engedjük vissza. Tedd le a botot nyugodtan oda, úgy. Azt engedjük vissza a vízbe, jó? Hagyj éljenek. Fogd meg a halat. Ez a te pisztrángod. Gyere, segítek, hogy bele ne ess a vízbe, jó? Figyelj, tartsd benne a vízben, és ne engedd el egyből. El is úszott. Még egyet fogunk. Grat! Na milyen volt? Grat. Milyen volt? Szupi. Szuper volt? Olyan volt, hogy először te dobtad be a legyet, mi? Igen? És nagyon jó volt. Fogunk még egyet? Fogunk. Vigyázz a botra!
úgy láttam, hogy a boton nagyon felszabadult, és nagyon gyorsan megtanulta itt a mestertől, amit tudni kell. Gyönyörű szép helyen vagyunk, nagyon-nagyon jó az idő, a bot is nagyon jól görbült, ahogy elnéztem, szerintem nagyon jól érezték magukat, és én már előre félek attól, hogy mostantól horgász családdá fogjuk magunkat kinőni, és biztos vagyok benne, hogy kérni fogják még azt, hogy máskor is menjünk horgászni. Mit mondtál? Mi? Itt a Peter! Hé, várj meg minket! Na gyertek! Elfáradtatok? Hát megdolgoztunk a halér, de szépeket fogtunk. Akkor berétek félre egy kis sütemény, ugye? Mi ez? Mit Arra csináltál? gondoltam, hogy a fárasztó tanulás után jól fog esni nektek egy kis szilvás pite. Gyerekek egyik kedvence. Egy élmény volt a mesterkurzusban részt venni szereplőként, teljesen másabb így a kamera előtt, mint hogyha az ember a saját filmjét rendezi. Köszönöm szépen, és nagyon szépen köszönöm azt is, hogy ilyen jó társakat kaptam magam mellé, mint a Boti és a Máté, aki még egy nagyon kicsi 4 éves kisfiú, és csak nézegette, figyelte, hogy a nagyobbikkal, a bátyával hogyan horgászunk, miről szól a történet, és egyszer csak odajött, odaadtam neki a botot, dobott egyet, nem nagy dobást, és fogott egy pisztrángot. Tehát teljesen el voltam képedve. Nagyon tanulékonyak a gyerekek, szerintem érdemes velük foglalkozni, mindenképpen többet kéne törődni a gyerekekkel, többet kéne vinni a gyerekeket a természetbe, sokkal többet kellene velük foglalkozni, horgászként is érdemes, olyan élményeket adnak az embereknek, a felnőtteknek, amit máshogy nem lehet megszerezni. Mindenképpen meg kell köszönni az Ördögmalom étteremnek a kedvességét. Igaz, ez az étterem hozzátartozik ahhoz a tóhoz, ahol a pisztrángokat fogtuk, és itt hát nem is azokat a pisztrángokat, mert nekünk nincs ahhoz lelkünk, hogy szegényeket agyonüssök, de az onnan való pisztrángokból ettünk finom füstölt pisztrángot, és máshogy is elkészítve. Köszönet nekik!